Volt már rendőrségi ügyetek? Ez itt mögöttünk nem több mint 100 kérdés, amire most ti is választ fogtok kapni. Mi vezetett arra titeket, hogy elkezdjetek tiktokkozni, mióta tiktokkoztok? Mert? Hát Gábor már régebb óta tiktokozik, az öccsével kezd el. Igen, és utána abba maradt neki egy időre, mivel nem nagyon érezte, hogy... Nem már, elavultnak éreztem, meg nagyon sok volt a botrány, meg... Minden ilyen hülyeség nagyon volt, úgyhogy... Nagyon sok tiltást kapott. Nagyon, az tiltások azok borzalmasak voltak, ilyen fiók figyelmeztetés, stb. Stb. Úgyhogy leadtam egy időre, odafigyeltem a tanulásra. És akkor utána jött a kérdés tőlem, hogy van-e kedvem vele újra kezdeni, és hát ugye... Hát igazából az se így, hanem igazából dolgoztam egy nyári napon, pörgettem a szünetembe a TikTokot, és így láttam egy ilyen tortilla challenge-et, majd ide bevágom, és így... Néztem, mondom, ezt muszáj megcsinálni Kittivel, írtam neki, hogy hallod, este nincs kell videózni. De, ha megcsináltuk, talán meg felvettük a videót, és megkérdeztem tőle, hogy föltölthetem, vagy hát engem mit bánom én. Jó, föltöltöttem, másnap fölkeltünk, és akkor ilyen 5-6 hónapos kiadástalan fenn, 40 ezerre mondom, újra! És akkor talán minden nap töltöttünk fel videót, és igazából nagyon ráéreztünk erre az egészre. Megláttuk, hogy jöttek is tetszik nagyon, és... És pozitívok a visszajelzések, úgyhogy... Yes? All day, all night, itt vagyunk. Mikor vitted el Kittit utoljára randira? Soha. Körülbelül. Van az a fázis, amikor a párok elmennek randizni, virágot visznek ki a sávon. Franciaországból. Hát nem, ez nem volt abszolút. Nem. Egyből belekezdtünk ebbe az egészbe, de utoljára azt hiszem még a 8. vagy 9. hónapunkon vittél el egy étterembe, és annak nagyon-nagyon örültem. De ott is, várjál, ott is elvittem randizni. Kérdés, hú, baba, ez drága, elfizeted a felét? Igen, hát kellemes. Na, a következők terveztek gyereket a jövőben? Nem. De nyilván tervezünk lányt, és azt is tudjuk majd milyen neve, de egyébként ezt megbeszéltük, szerintem mindenket. De még fiatalok vagyunk hozzá, ide írom. Igen. 17-18, nem kell. Úgyhogy igazából ennyi. Nyilván tervezünk, vannak nekünk is hosszabb, nagyon hosszabb távú terveink, de... De amivel mi szerintem egyetértünk, az most csak az, vicces. Hogy... Hagyd mondjam már, még a videó! Szóval most csak így viccelődünk vele a videóba, vagy ilyenek, de egyébként ez full komoly, hogy Kitty... Baba. Szóval nyilván szeretnénk gyereket, majd még odébb van az. Odébb. De szerintem mindenketten úgy vagyunk ezzel, hogyha majd eljön az idő, legalábbis én mindig így voltam ezzel, hogy csak akkor szeretnénk gyereket vállalni, hogyha nekem is és neki is megvan az az anyagi háttere, hogyha bármilyen oknál fogva szét vagyunk, akkor ne legyek ott a gyerekkel pénz nélkül például. Vagy mert Gábor nem ad. Sosem. Mert Gábor... Na, nekem ki... Pontosan. Gábornak Kitty veszhet minden nap. Én olvasom fel, mert már a kettőt elolvastál fel. Mindegy. Olvasni. Nem, mert én nem akarom a hosszúakat. Tök mindegy. Kinek az ötlete volt a YouTube-ozás? Szóval igazából a... Nem tudom beszélni! Szóval! A YouTube-ozás igazából úgy jött, hogy TikTokra már gyártottuk a tartalmakat, és szerettünk volna idézőjelesen kipróbálni egy újabb platformot, de ugye így nem nagyon tudtuk még ezt a YouTube-ot így hova tenni, hanem csak a TikTokra feltöltött videókat át konvertáltuk YouTube-ra, és ott is nagyon jól szerettétek, különösen kapjuk a pozitív hozzászólásokat, hogy ilyen jók vagytok, nagyon szeretünk, amit szintén nagyon köszönünk. Balszív. És akkor gondoltuk, hogy igazából miért is nem, most két platform, nem olyan sok munka, nekem sok, neki nem, mert ő csak... Sziasztok! Hát, mert te jobban. Igen, és hogy igazából ez az egész úgy jött, hogy nem csinálunk egy YouTube videót? Ne. De. Volt már rendőrségi ügyetek? Hát, ha szépségrendőrségi ügynek számít, akkor igen, bűncselekvő vagyok. A következő kérdés az, hogy sokat szoktunk-e veszekedni? Igazából nem. Annyira. De. Nem. De. Mondom, hogy nem! Mondom, de. Szóval, igazából nekünk olyan veszekedéseink vannak, amit így külön párkapcsolatok nem tudnám hova tenni, mert igazából én azt sem, hogy játszok, Kitty megöl. Igen, Kitty meg mondjuk ül a kanapén, és akkor... Én meg drál neki, hogy... Igen, ő meg üvözlik vele, meg... Aha, jó, oké. Okay. Tehát én igazából ebből a szempontból... Nem veszed komolyan. Én nem veszek komolyan semmit, én mindent megpróbálok elviccelni, de most tényleg azokon is minek feszengek, hogy
Kitty ideges azért, mert nincsen itthon egy zacskó chips. És akkor papa, nem mennék zacskó chipsért? De nem akarok, mert már hideg van, és este van. Jó, akkor is nem megyünk. Úgyhogy szoktunk veszekedni, nyilván ilyen alapizék, vannak nagyobb veszekedéseink is, de mivel én vagyok, és én... Meg utána jönni, és utána valamit, amúgy ezt fú, de utálom, hogy valamit véletlenül elrontok egy szót, és akkor utána jön, hogy tessék, mi? Mit akartál mondani? Vagy elrontok egy szót, és akkor utána megjössz, hogy... Jaj, mi a legjobb és a legrosszabb közös élményetek? Legrosszabb, hogy összejöttem veled. Na most azt szögezzük le, hogy én imádom, szeretem Kittit, csak mi így szoktuk húzni egymás agyát, de térjük is vissza a videóhoz. A legjobb meg, hogy... Nem, igazából a legjobb nekem az az volt, amikor ebbe az évben, szeptemberben elmentünk közösen ketten, csak ketten nyaralni, és nem volt senki ott, semmi, kifoglaltunk egy kis lakást Balatonon, Balatonra nézett a erkélyünk is, meg... Szállás? Szállás, tök mindegy, you know? Like, lakás. Nekem az volt a legjobb, a legrosszabb élményem meg, hát a mindennapok igazából. De most ezt így ne érts félre, csak hogy ugye fölkelünk, van egy nap, egy... Nem, egyébként a legrosszabbok azok a vasárnapok. Hát a vasárnapok. Soha véget nem érős vasárnap. Szóval azok a legrosszabbok. Fölkelek, már ideges vagyok, mert tudom, hogy holnap kelni kell, mert iskola van. Tudom, hogy tanulni kell, tudom, hogy főzni kell, tudom, hogy stb. És már egymással is feszültek vagyunk, és akkor így kelj már föl, de még feküdnék. Nem fekszel! Keljél föl! Elég volt. Itt van a vasárnap, és nem csinálunk semmit. Nem úgy, hogy csinálnánk semmit. Nem érdekel. És körülbelül ezek a vasárnapok, hogy a vasárnapok a legrosszabb. Meg utána másnap suli, szóval igen. De egyébként, amit legrosszabb közös élményt tudnék én mondani, az talán az volt, amikor... Nincsen. Legjobb vagyok. Sziasztok! Még mindig nem talált legrosszabb élményt, mert én vagyok a... Elvessél, te nem találsz. Haladjunk tovább. Úgyhogy igazából ennyi lett volna az első videónk, ha tetszett, akkor iratkozz fel. Minket. Iratkozz fel, nyomd be a kis csengőt, hogy le nem maradj a többiről, úgyhogy... És... Csumi!